-1 fok van itt kint a kikötőben. Ez tökéletes. Ez oda! Mennyi az idő? Nem látod a videón? Nem néztem, de 10 másodperce vagy benne. Ez 21-et, jó ez? Ha, menj el a jégig. Mi? Menj el odáig a jégig. Megy a faszom, az nagyon megszól. Ne legyél már ilyen puhány. Mi? Ne legyél már ilyen puhány. Nem, az messze van, odáig nem megyek. Ez az. Ne legyen olyan, mint a Leonardo DiCaprio, hogy Titanicból megfulladt ott a vízbe, a jégbe. Meg volt az 1 perc legalább. Még nem. Mi? Még nem. Még nem. Nem, még úsz egy kicsit. Na jó van, most már meg. Jaj, de jó. Jó esett.